Megy a videó, csak halkan megjegyzem. Videózok. Na videózz! Nézzük ott a vállát. Pont nem látszik a videó, de... Süssa. Amelyik kislány érdegyen viszont. Jó. Legalább... Szerintem lesz egy ilyen jövendőbeli trollunk. Mit üzentek a tévénézőknek? Megkeres minket, hogy mi voltunk a mentorjai. Mit üzentek a többieknek? A jövőnek? Jövőnek. Ja, nem üzenek a jövőnek, azt már úgyse érjük meg. De kapják be a faszt. Az újítok is felmellettünk.